Üdvözlet mindenkinek itt az infobubble.hu weboldalon. Ebben a videóban néhány világűrrel kapcsolatos hírt szeretnék bemutatni, majd rátérnék arra, hogy mi az, amit a Biblia állít a Földről, illetve a kozmológiáról, és végül egy videót is szeretnék megosztani a Joe Rogan Experience-ből, amikor is Joe Ryan arra, hogy az atomrobbanások, illetve a felvételek, amik rendelkezésünkre állnak, azoknak egy jelentős része hamisítvány, amelyet az Egyesült Államok kormánya hozott létre a hidegháború idején, legalábbis a narratíva szerint annak érdekében, hogy az oroszokat megfélemlítse. Mielőtt nekivágnánk ennek, megkérnék mindenkit arra, hogy lájkoljátok, illetve osszátok meg tartalmainkat, melyeket megtalálhattok Infobubble, illetve Yahoo útja néven TikTokon, Instagramon, YouTube-on, Facebookon, valamint weboldalainkon, és ha hasznosnak, értékesnek találjátok munkánkat, akkor támogassátok, azt köszönöm azoknak, akik ezt megtették eddig. Ezen a ponton én már nem is gondolom, hogy ez egy összeesküvés elmélet csatorna, vagy ezek őrültségek, hisz annyi dolog, amiről szó volt itt az évek során az Infobubble YouTube csatornán, vagy valóra vált, vagy bebizonyosodott, hogy ez igaz, lehetetlen elintézni annyival, hogy jó, ez őrültség, és ez csak egy kitaláció. Ezek közül a legnehezebben lenyelhető pirula az, azt hiszem, hogy az űrkutatás, illetve úgy általánosságában véve a heliocentrikus kozmológiai modellnek a hazugság volt, hiszen az ember úgy nő fel, kisgyermekkorától kezdve fogyasztja a különböző tartalmakat, videókat, játékokat, rajzfilmeket, iskolában ezt tanulja, hogy szinte mindannyian, legalábbis a fejlett világban elképzelhetetlenek tartjuk, hogy ez hazugság lenne. Mindenki tudja, mindenki tisztában van vele. Pedig az írások rengetegszer figyelmeztetlenek minket arra, hogy az ellenség félre fogja vezetni az emberiséget, félre vezeti az emberiséget, és ennek az elsődleges oka a mi engedetlenségünk, felfúvalkodottságunk, pontosan az, hogy azt gondoljuk, hogy mi okosabbak vagyunk, mint az előző generációk, mi jobban tudjuk bárkinél, mi rájöttünk, mi kitaláltuk, minket nem lehet átverni, mert a rendelkezésünkre áll a tudás, és ez az, ami majd megment minket a nagy napot. A helyzet az, hogy ez nem csak nem így van, hanem ennek az ellenkezője igaz, és minél inkább az ember azt gondolja, hogy ő tudja, vagy ő megismerte a világot, úgy tűnik, hogy annál sérülékenyebb és annál inkább fogékonyabb arra, hogy átverjék, hiszen az elbizakodottság az mindig megelőzi a bukást, az ember figyelmetlenné válik, nem lesz elég óvatos és körültekintő, ez az, ami történt velünk. Ezért lehetséges az, hogy olyan cikkek, mint az agroforum.hu növénytermesztés az űrben 2023-ra valóságá vált. Ahogy felfedezzük a világűrt, esztétikai, gyakorlati okokból egyaránt fontos lesz majd növényeket is feljuttatni oda. Esztétikai okok miatt. Hogy jobban nézzen ki az űr. Úttörő, ha űrhajósainktól már tudjuk, hogy a nemzetközi űrállomáson a friss virágok és kertek csodás hangulatot teremtenek. És lehetővé teszik, hogy utazásaink során magunkkal vigyünk egy kis darabot a Földből. Ezek jót tesznek a lelkiállapotunknak, a Földön és az űrben egyaránt. A növények az űrhajósok egészségének megőrzésében is kulcsfontosságúak lesznek a hosszú távú küldetések során. Egyrészt nehéz elengedni a heliocentrikus világmodellt, hiszen mindenki ezt szajkozza és mindenki elfogadja ezt, másrészt az ember szereti is elhinni. Látja ezt a filmekben, hozzánőnek a szereplők egész kicsi gyermekkorától kezdve, akár a rajzfilmek hősein, történetein keresztül, utána később pedig már felnőtt korunkban is bombáznak minket ezzel. Annyira természetessé válik, hogy az ember meg sem kérdőjelezi. Pedig igenis létezik egy erő a világban, amelynek az a célja, hogy az emberek elől elrejtse a tudást. Figyelj meg mindenki, hogy mi az, amit ír Pál apostol, vagy Saul a korintusiakhoz írt második levelében, ez 4-es fejezet, 2-től 4-ig. Hanem lemondtunk a szégyen takargatásáról, mint akik nem járunk ravasságban, és nem is hamisítjuk meg az Elohim igéjét, de a nyilvánvaló igazsággal kelletjük magunkat minden ember lelki ismeretének az Elohim előtt. A kinyilatkoztatott igazsággal, azzal, amit ő kinyilatkoztatott nekünk. Nyilván ez esetben most keresztreértés a Masiák vagy Krisztusnak az áldozatára, de ez minden igazságra ugyanígy igaz. Ha mégis leplezett a mi evangéliumunk, vagy jó hírünk, tehát leplezett, ha mégis leplezett az evangélium, a jó hír, vagy az igazság tágabb értelemben, amiről az előbb beszélt, azoknak leplezett, akik elvesznek, akikben e világ Elohime vagy Istene megvakította a hitetlenek elmét.
hogy ne lássák a Mashiach dicsőséges jó hírének világosságát, aki az Elohimnek vagy Istennek képe. Az ellenség az tehát, aki az emberiség elméjét elvakítja különböző módszereivel. E jelenkorunkban nyilván a közösségi média a legerősebb és a leghatékonyabb eszköz, amivel ezt eléri. Nagyon gyorsan terjednek a hírek, az emberek nem néznek utána semminek, csak elfogadják a főcímeket úgy, hogy az az igazság, vagy az a valóság. Úgy vagyunk programozva, hogy elfogadjuk azt, amit az állítólagos, vélt vagy valós hatalom állít nekünk. Amennyiben a teljes videót szeretnétek látni, az infobubble.hu, illetve a yahooaútja.hu weboldalon ez elérhető. Megkérnélek arra benneteket, hogy osszátok meg videóinkat, illetve lájkoljátok azokat, hogy több emberhez eljusson az üzenet. Köszönöm!